Az előző adásban még soha nem láttam ilyen szörnyűséget. Ramsay séf összetűzésbe keveredett az igencsak szókimondó és dacos tulajdonossal. Meg kellett volna csinálnod a lazányét. Julie egy gyors éttermet próbált átalakítani álmai éttermévé. Gyere az ablakhoz, hát ez új. Ugyan már olasz ételeket árul, a színvonal nem jobb. Nincs kedvem hozzá. Sőt, talán még rosszabb, Hát ez nem jó. mint az egykori gyors étteremben. Semmi olaszosat nem látok itt. Szerintem szép. Már az elején egyértelműen kiderült, hogy az üzlet nem működik. Meg akartál ütni. A munkamorál nagyon rossz. Senkit nem érdekel, ha kirúgnak. Gusztustalan az étel. Ez valami rémálom. És a konyha is. Mondtam, hogy ne használd azt a mikrót. Hagyjál már! Amikor rájött, hogy minden tésztát készen vesznek, Nem csinált még, és nem is tud. Ramsay séf megkérte Trevort, hogy csináljon frisset. Túl olajos, nem így kell kinéznie. De nem sikerült. Nem tud tésztát csinálni, és egy olasz étterem főszakácsa. Bár Ramsay séf rámutatott, mennyire szörnyű a helyzet. Fagyasztott húsgolyó, vizes szósz. A lazánja még át sem melegedett. Julie nem fogadta el. Szerintem jó. Nem már! Ezt gondolom. Te jó ég! De voltak még megdöbbentőbb felfedezések. Ez a spenót, sárga, puha. A spenótunk soha nem ilyen. Elképesztő mennyiségű, több hétre is elegendő tészta. Ez melyik agyatlan műve? Az ételek túlnyomó többségét a mikróban sütötték meg, néha kétszer is. Mindezek ellenére Julie továbbra is tagadott. Szerinted nem gond, hogy fagyasztott? Nem fagyasztott, csak az elején. Az nem ugyanaz. Hogy a makacs tulajdonos végre megértse, Julie, ráérsz? Ramsay séf egy nagyon fontos kérdést intéz a vendégekhez. Az éttermi ételek hány százalékáról feltételezik, hogy friss? 90-100. 90-100, mondok valamit. 5%-a sem friss. Julie nem tudta elviselni az igazat, Elmegyek. és úgy döntött, elég volt. Julie, Elég volt ebből. Kisétálok. kisétálsz? Ezt nem bírom. A folytatásban a Manja Manja drámai befejezése. Hát akkor talált ki. Vajon Julie feladja az éttermet? Kimerültem. Az egyik legintenzívebb adás. Kikészültem. Megdöbbentő fejlemények. Kidrogozik. Árulás. Egyszerűen hazudsz. És ki az oka? Csalódás. Nem tudtam. Ramsay séf olyan helyzetbe kerül, amelyben még soha nem volt. Részemről ennyi volt. Adósság, tagadás, csapás. Ételek. Balhék. Gusztustalanságok. Bezárás. Szenvedély. Érzelmek. Kapcsolatok. Álmok. Gordon Ramsay, a konyha ördöge. Csak úgy kíváncsiságból. Ha elmennek egy étterembe, az ételek hány százalékáról feltételezik, hogy friss? Halljuk sorban. Hölgyeim, 90-100. 90-100. 90-100. Értem, asszonyom. 90-100. 90-100. 90-100. Uram, 100%. 100%. Nagyon sajnálom, de mondok valamit. 5%-a sem friss. Meglátszott. Meglátszott. Az ételeik 95%-a fagyasztott. Még otthon is jobbat főznek, ugye? Igen. Igen. Miért gondolod, hogy ez elfogadható? Elmegyek. Menekülsz? Elég volt ebből. Julie, Kisétálok. kisétálsz? Na hát. Nincs kedvem hozzá. Nem fogom hagyni, hogy így kiabáljon. Nem megy. Julie! Ezt nem engedhetem. Kisétálok. Végeztem, nem érdekel, Kiabálsz velem a vendégek előtt. mert nem figyelsz. De igen. Nem. Próbáltam valamit megértetni, nem kiabáltam. Én... Mégis mit akarsz? Azt, hogy ébredj Hiszen fel. ócsároltál. Ócsároltalak. Megaláztál engem. Helyes elvenni a pénzüket? Nem tudom. Nem tudod. Én... Jó van. 90-95% friss. Ezért jöttek az éttermedbe. Mindenért, amit mutattam, a szakácsokat okolod. Nem okolom őket. Megkérdezheted. Nagyon sok hibáért vállalom a felelősséget az étteremben. Szerintem fejetlenség van.
Mindenki csak rohangál, és össze-vissza csinál mindent, amíg le nem jár a munkaidő. Ennyi? Ennyi. Soha nem mondtátok még ezeket? Soha! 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 Én mindig szólok. Soha nem szólsz, Kevin. A múltkor is kértem, hogy állíts össze egy takarítási tervet a hátsó helyiséghez. Mikor is volt ez? 3 hete? Hol van? Tudod, elég egyszerű. Hol van? Inkább arról beszélj, hányszor nem jöttél be, mert beszívtál. 2-szer. Tiszteletlen vagy, tiszteld már egy kicsit. Nem akarja meghallgatni, amit mondunk. Próbálkozik, de nem adtok neki esélyt. Fiúk, 100-szor beszéltünk róla. Állj, 100-szor megbeszéltük, te is tudod, hazudsz. Igen, hazudsz. Hát, Számtalanszor megkérdeztem már tőled, hogy mit tehetünk, hogy jobb legyen. És soha nem mondasz semmit. Tehát ez hazugság. Hazudsz. mert ha bármit mondok, lehurrogsz. Hazudsz. Persze. Annyi esélyt adott már neked, te is tudod. Beszéljünk a te szokásaidról. Arról, hogy hányszor vagy annyira beszívva, hogy a falhoz vágsz dolgokat. Hogy majdnem megütöd a másikat. Ki tehet róla? Te! El kellene tűnnöd, hogy dolgozhassunk. Nem csinálok semmit. Annyira be vagy szívva állandóan, hogy amikor éppen nem drogozol, olyan dühös vagy, hogy dolgozni se akarsz. Drog? Ki drogozik? Ő egy drogos. Te is tudod, hogy az vagy. Már 3 éve drogozol. Janelle, gyere! Janelle, gyere ide, gyere. Nem, csessze meg. Megérdemli, hogy kirúg. Te is tudod. Megpróbált megütni. És ha most hagynám neki, akkor Janelle. megint megpróbálnám, mert egy átkozott seggfej, tiszteletlen. Jól van, most menj be. Menj be az étterembe, és igyál egy pohár vizet, légy szíves. Ez nincs rendjén. Mióta van ez így? Régóta. Ahogy az éttermet vezeted, az helytelen. Hogy a fenébe vagytok még nyitva? Mert én harcolok azért, hogy megmaradjon az étterem. Minek? Azt akarom, hogy sikeres legyen. Miért akarod? Mert az én éttermem. Az enyém. Tudod, néha jobb teljesen leállni és újra kezdeni. De csak folytatod. Nem akarlak bántani, de amikor azt mondod, Pedig olyan érzés. mert azt mondod, hogy ezt akarják a vendégek. De nem viseled el a kritikát. Ez a bajom. Elviselem, Nem igaz. de igen. Vitatkozol, és azt mondod, hogy ilyen kiolvasztott, mikrózott dolgokat akarnak a helyiek. Ebédnél azt hajtogattad, hogy az étel jó, az étel jó, az étel jó. Aztán este 15 percenként kiderült valami. Ez kiolvasztott, ez fagyasztott, stb. És még sorolhatnám. Őrület! Vegetáriánus ételt a csirkés panírban megsütni. Beszállító céggel hozatod a fagyasztott ételeket. Kiolvasztod, ő újra melegíti, és felszolgálja. A vendégek nem hülyék. Bocs, de az igazság fáj. Én is zártam már be éttermet, megbuktam. De nem mondom azt öntelten, hogy tökéletes. Nem mondtam, hogy az. Miért veszed el a pénzüket? Mert próbálkozom. Azt kellene megpróbálni, hogy valahogy jobb legyen. Nem akarod? De akarom. Tényleg? Igen. Hol a szenvedély? Van bennem. Hol? Melyik étel? Nem tudom. Én csak kimerültem. Nem találok semmi pozitívat. Nem találok olyan ételt, amit érdemes lenne felszolgálni. Az éttermek nem így működnek. Hidd el, ez nem normális. Azt hittem az. Azt hittem, jól csinálom. Szerintem ők sem élvezik, hogy ilyeneket kell csinálniuk. Úgy tűnik, mindent rosszul csinálok. Mire vársz? Nem tudom, mire várok. Hát, akkor találd ki! Nyomjátok el, aztán gyertek.
Nem tudom, mi van. Azt hittem, jól csinál. Julie, tulajdonos. Tényleg. Tényleg. Ramsey séf azt mondta, hogy nem érdekel az étterem, pedig de. Egyébként nem lennék itt, és nem csinálnám ezt. Rég volt már, hogy Ramsey séf ennyi feszültséget látott a tulajdonos és a személyzet között. Menjünk és beszélgessünk. Mielőtt bármit változtatna az étteremmel kapcsolatban, tudja, hogy először el kell beszélgetnie az alkalmazottakkal. Jól van, közösen szeretnék veletek beszélgetni. Tegnap rossz nap volt. A hangulat egyszerűen borzalmas. A kapcsolatok rosszak. Csúnya volt. Néhány dolog, ami tegnap történt, megdöbbentett. A személyzet még soha nem beszélt így velem. Tegnap este, ahogy Kevin beszélt, ledöbbentett. Még soha nem emelte fel a hangját. Soha. Eldurvult a helyzet. Félnek az emberek. Mindenki tojáshelyon táncol. Attól tartanak, hogy egyszer teljesen elmegy az esze. Állandóan őrjönk. Mindannyian aggódunk. Ez nem igaz. Nem. Tényleg? Engedékeny vagyok. Ez hazugság. Tegnap este durva és tiszteletlen voltál velem. Mégis mit vársz? Nem mondtam semmit. Viccelsz? Azt mondtad, siessek, tűnjek az útból. Mert Julie, mi a bajod Chrisszel? a múlt héten azt mondták a vendégek, hogy Chris mindenféléket beszél az étteremben. Azt mondja, hogy szemét vagyok. Igaz ez? Igen, az. Jó. Hát ha ezzel hozakodik Tudom. elő, akkor kénytelen vagyok megvédeni magamat. Csak nyugodtan. Minden áldott nap akad valaki, aki szemétnek nevezi őt. Nyíltan, szemtől szembe. Én pedig eddig megvédtem. És ez... Te nem... Azt mondták az emberek, folyton panaszkodsz, hogy mennyi baj van az étteremmel. Beszéltem arról, hogy szerintem hogyan lehetne segíteni az éttermen? Igen. Szittam-e őt valaha? Egyáltalán nem. De igen. Soha nem mondtam semmit. Talán csak annyit, hogy a körülötte lévő emberek alkalmatlanok. És hogy jogosan dühös. Ezt mondtam. Nem igaz. Soha nem beszéltem róla tiszteletlenül, ez hülyeség. Nem mondhatod, hogy nem csinálom a dolgomat. Nem mondhatod. Rengetegen azt mondják, ez volt a legjobb kiszolgálás, amiben valaha részesültem. Nem tegnapról van szó. Azóta, hogy itt vagyok. Arról beszélek, hogy az... Chris, én csak azt meséltem éppen, hogy nekem mit mondanak a vendégek. Én meg azt, hogy nekem mit. Chris, nem vitatkozom veled. Nem vitatkozom. Én sem vitatkozom. Én Tudom, pedig- mit mondtam. És ilyet Én biztos, pedig hogy nem. azt tudom, mit mondtak a vendégek. Nem befolyásolhatom, hogy mit mondanak neked. Azt mondom, amit tudok. Napokig sorolhattam volna, hogy mennyi baj van az étteremmel, de nem tettem. Én próbálok neked segíteni, próbálom elérni, hogy mindannyian több pénzt vigyünk haza. És ha ezt valaki úgy értékelte, hogy tiszteletlen vagyok, hát akkor ez van. Őrület. Tudni akarod, hogy mi a baj? Elég egyértelmű. Szinte kiszúrja a szemünket. Julie, úgy tűnik a személyzet és a vendégek is érzik rajtad a feszültséget. Miért vagy ilyen? Hátul kell lennem, de közben a személyzetnek is segítenem kell. És a kettő együtt túl sok. Szerintem inkább az üzletvezetéssel kellene Igen. foglalkoznod. Igen, szétszórt Túl vagy. szétszórt vagyok, szétszórt. Igen, Szervezettség. igaz. Az kellene. Szerintem nem állítottad össze a fontossági sorrendet azzal kapcsolatban, hogy mit kell elérned. Igaz. Túlságosan feszült és ideges vagy. Egyetértek, de ők is felelősek ezért. Mindenki. Nem, Trevor a legnagyobb gond. Trevor viselkedése sok feszültséget szül az étteremben. Nem akar dolgozni. A konyhában csak a saját ételeit akarja elkészíteni. Nem oszthatom be bármikor dolgozni. Értem. Nagyon rossz. Oké. Nem jön be. Mióta megy ez így? Az utóbbi 6-8 hónapban lett ennyire rossz. Nagyon rossz. Nem érdekli. Így van. Teljesen kihasználja, hogy meg van kötve a kezem, mert nem tudom őt helyettesíteni. Amikor nem jön be, mire hivatkozik? Nem hivatkozik semmire, csak nem jön be. Trevor, mesélj, mi van? Feladtad? Voltak olyan napok. De néha jobb.
Nem tudod, mi van, de azt sem, minek kellene lennie. Így van. Egy kis hiba, és mindenkire megharagszol. Mióta vagy ilyen indulatos? Nagyjából az utóbbi 1 évben. És mi az oka? Voltak személyes problémáim, amiket nem tudtam kezelni. És behoztam az étterembe. És ez csak a probléma egy része. Néha olyankor akad ki, amikor tele van az étterem. Andy hívogat, hogy Trevor nem hajlandó főzni, hátul cigizik, állnak a rendelések, be kell jönnöd az étterembe. Értem. Mert seggfej módjára viselkedik, és azt mondja, nem főzök. De ha ezekről nem szóltok rögtön, akkor hogyan változtassak? Félünk tőled, Trevor. Én félek. Igen. Amikor rátámadtál Jennerre, mi volt az oka? Mi történt, ami annyira felidegesített, Aznap- hogy meg akartad ütni? Volt egy új szakácsunk, aki beszólogatott. Én meg morogtam, aztán Janelle elkezdett kiabálni, senkit nem érdekel az életed. Mert a falhoz vágtad a dolgokat. Nem a te dolgod. A vendégeim hallották. Azt mondták, az a srác beszívott, félek itt lenni. Azt kiabáltad fennhangon, hogy mennyire szemét. Ő az anyám. Szerintem ezt te nem fogod fel. Te mit szólnál ahhoz, hogyha valaki azt mondaná az anyádról, hogy szemét, hogy hülye, hogy hitvány? Hogy tetszene? Én nem dolgozom anyámmal. Nincs ilyen Hogy bajom. tetszene? Ő az anyám. Tudom. Ő az anyám. Én te pedig meg... tisztelem. Nem igaz, nem tiszteled őt. Téged nem tisztellek. Hát én se téged. Nem kérdés, hogy a Manja Manja ételeivel is óriási gond van, de a személyes problémák okozzák a legnagyobb fejtörést Ramsay séf számára. Félünk tőled, Trevor. Én félek? A tulajdonos lánya Janelle és a séf Trevor közötti kapcsolat talán menthetetlen. Mert a falhoz vágtad a dolgokat. Nem a te dolgod. Azt mondták, az a srác beszívott, félek itt lenni. Tehát Janelle, a vendégek is hallották? Igen, kiabált, dobálózott, késeket vágott a vágódeszkába. Féltél? Féltem, és a vendégeim is. Itt egy étterem, ami hetente több ezer dollárt veszít. Te meg kiabálni kezdesz a konyhában, megijeszted a vendégeket és a tulaj lányát. Drogoztál? Aznap igen. Ezt nem tudtam. Nem tudtam. Julie, Nem tudtam. hogy? Nem tudtam, hogy drogozott. Azt hittem, csak fél évente egyszer csinálja. Többször is szóltam már neki a drogok miatt, és azt mondta, végeztem, nem csinálom többé. Megígérte. Nyilván nem tudok eleget a drogokról. Mióta megy ez így? Jó rég. Egy éve? Régebb óta. Mit használsz? Nem tudtam. Metamfetamint. Tehát kemény drog. Jársz gyűlésekre? Nem. Nem. Ez nem a séf és a tulajlánya közötti vita. Ez mérgező. Arra várunk, hogy valaki megsérüljön? Ideje, hogy változtassunk néhány dolgon. Készen állok. Trevor, részemről ennyi volt. Túl sokszor beszéltünk már a drogokról. Ártasz az étteremnek, és ezt nem engedhetem. Ki vagy rúgva. Nem csinálom tovább. Sajnálom, nem engedhetem. Értékelem az őszinteségedet, de így nem dolgozhatsz. Értem. Az a baj, hogy az éttermet is magaddal rántottad a mélybe. Ilyen állapotban nem főzhetsz. Segítség kell. Igen. Igen. Figyelj, mindenki követett el hibákat. Te is. Igen. Beszélgessünk odakint. Durva volt.
Beszéltem vele, azt mondta, nem csinálom. Én meg hittem neki, nyilván. Nem tudtam. Segítség kell. Tudom. Elvonóra kell menned. Mielőbb. Most menj haza, és intézkedj a dolgokról. Úgy lesz. Jól van. Ügyesen. Nagyon köszönöm. Jobb lesz neki. Nem tudtam, hogy drogozik, és ha tudtam volna, de nem. Szégyellem. Nem hiszem el, hogy ez történt. De szerintem az, hogy Trevor fiatalsága és tapasztalatlansága ellenére elvártam tőle, hogy előre vigye az éttermet, nagy hiba volt. Félek tovább menni. Nem tudom, mi fog történni ezután. Fogalmam sincs. Miután megtudta, hogy a Manja Manja főszakácsa Trevor drogozik, Julie úgy döntött, hogy elbocsátja. Most pedig Ramsay séf meg akar győződni arról, hogy Julie hajlandó változtatni az éttermen a siker érdekében. A hangulat borzalmas. Mindenki nagyon feszült. Oké, Trevorral kapcsolatban... nem tudtam. Értem. Sok tapasztalatom van a függőkkel kapcsolatban. Jelenleg nem alkalmas arra, hogy főszakács legyen, vagy hogy felelősségteljes pozíciót vállaljon. Tudtam, hogy el kell küldenem. Tudtam, hogy miatta van ennyi gond az étteremben. Igen. Oké. Tisztelem a döntésedet. De szeretném, ha elgondolkodnál azon, hogy ha tényleg összeszedi magát, akkor esetleg visszaveszed. Rendben. De le kell szoknia. Oké. Értem. Még valami. Tudnom kell, hogy a szíved mélyén hajlandó vagy komolyan megváltozni. Teljes mértékben hajlandó vagyok. 100%-osan. Legyen egy célod. Nagyon szétszórt vagy. Igen. Semmire sem koncentrálsz. Így nem lehet csinálni. Tudom jól. Még csak nem is ti főztétek az ételeiteket. Nem. Változtatni kell az ételeken, változtatni kell. Rossz ez így. Jó. Ezen kívül milyen dolgokon szeretnél még változtatni? Be kell fejeznem a pincérkedést, és jobban kell kommunikálnom. Ez óriási dolog. Igen. Menni fog, Minden, menni amit fog. mondtál, igaz. Egyetértek. Meg kell oldanom. Szerezni kell valakit. Igen. Rettegek. Egy olyan séf kell, aki segíteni tud az üzletvezetésben, és abban, hogy több legyen a bevételetek. Igen, teljesen egyetértek veled. Telefonálok, segítséget hívok. Oké, nagyon köszönöm, Oké. köszi. Ideje, hogy változtassunk az éttermen. Tudom, hogy én is a probléma része voltam, de készen állok arra, hogy sikeressé tegyem. Most, hogy Julie megérti a drámai változtatás szükségességét, Ramsay séf meg akarja neki mutatni a friss hozzávalók hatását és fontosságát. Én főzök, te figyelsz. Oké, 2 dolog, egy lasagne és egy sült lazac. Dolgoztatok már valaha mikró nélkül? nem. Szerinted hány étteremben használják többet a mikrót, mint a sütőt? Azt nem tudom. Nem? Nem sokban. Ez is változni fog. Oké. Alig várom, hogy Ramsay séf megmutassa, hogyan működik egy igazi étterem. Megtanít főzni, mert mi ezt rosszul csináljuk. A lasagne titka a rétegzés. Paradicsomos hússzósz, mozzarella, tészta. Bonyolult? Egyszerű. 5 perc. Egyszerű. Oké. Mi volt a legrosszabb a konyhában? A főzés közbeni stressz. Ha van egy remek előkészítő és rendezetten dolgozol, ez az egyik legörömtelibb dolog. Só, bors, most pedig tedd be a mikróba. Nem már, tényleg? Tedd, amit mondanak, de használd az agyad, oké? Nyisd ki a hűtőt. Mi van ott? Lazac. Milyen lazac? Friss lazac. Honnan tudod? Ránézésre is látszik, sötét rózsaszín. Igen. Hogy csináljátok? A lapsütőn. Ha így csináljátok, sokkal egyszerűbb, mint a lapsütőn. Ha megpirult, átfordítjuk. Így. Sokkal jobban néz ki. Ahogy előtte csináltátok, az bonyolultabb. Egyszerűen el lehet készíteni, gyorsan, frissen. Végeztünk a mikrókkal és a fagyasztott ételekkel. Mindent frissen veszek. Ez csak néhány példa arra, hogy mennyire izgalmas lehet egy olasz konyha.
És ha 15-20 mérföldön belül a tiétek az egyetlen étterem ezzel a kínálattal, hidd el, sorba fognak állni. Holnap újra nyitjuk az éttermet. Oké, Nagyon keményen meg kell dolgoznunk azért, hogy jól sikerüljön. igen. Tudom, hogy ez neked sok, ez így egyszerre, de Ne sírj, jó Tudom, lesz. csak feszült vagyok, mert mivel kapcsolatban? ez az egész stresszes. Az izgalom normális. Magadban tartani nem az. Sokáig magamban tartottam. Látom. Fedezünk, nyugi. Tudom, Most már csapatként viselkedtek. Támogatjátok a tulajt. Helyes. Körbe telefonáltam, és találtam egy remek séfet. hál' Oké? Isten. Valakit, aki vezetni fogja a konyhát. Íme, Don Wolf. Hogy vagy? Remek. Éljen. Don Séf, tanácsadó. Nézzétek ezt a mosolyt. Kolorádói, helyi fiú. Ó, Denveri. remek. Ő volt az egyik legnevesebb olasz étterem konyhafőnök helyettese Denverben. Óriási tudásanyaggal rendelkezik az olasz konyhával kapcsolatban. Elintéztem, hogy 2 hétig itt legyen veletek, aztán pedig hozzon maga helyett egy új séfet. Oké. Hallgassatok rá! Az a terv. Mindent megtanít, amit tud. Jegyez meg mindent. Örömmel. Kész vagyok. Ismerkedjetek. Jó, Kevin vagyok, örvendek. örvendek, Kevin. A főzés mostantól teljesen más történet. Kevin, szakács. Eddig mikrókat használtunk, most pedig sütőket. Annyit tanulok majd Don Séftől, amennyit csak lehet. Mindent megtanulunk. Remek. Egyszerű, ízletes. Annyira jó, hogy Ramsay séf szerzett egy új séfet. El sem hiszem. Nagyon örülök. Finom. A folytatásban Ramsay séf megnyitja a Manja Manját. Most főzünk, nem melegítünk. Vajon boldogul Julia változásokkal? Mindenki siettetsz. Gyorsan, gyorsan. Ez még új. Vagy egy kritikus hiba elront mindent? Teljesen elszúrtad. Bízva a Manja Manja átalakításának sikerében, Ramsay séf meglepte Julit és a többieket Rajta, menjünk. egy családi nappal, hogy visszacsábítsa az embereket. Hölgyeim és uraim, üdvözlöm Önöket! Hálás vagyok, hogy eljöttek. Drámai átalakításokat végzünk a helyi olasz éttermen. Tudom, hogy imádni fogják. Julie vagyok, az étterem tulajdonosa. Örülök, hogy itt vannak. Köszönöm, hogy eljöttek. Az egész város itt van. Nagyszerű érzés, hogy támogatnak. Voltak játékok és kóstolók is. Nagyon jó, nagyon. A közösség megbecsült tagjai Mehet? tésztaevő versenyen vettek részt. Felkészülni? Vigyázz! Rajt! Remek volt. Mindenki örült nekünk. Még bárki megnyerheti! 5, 4, 3, 2, 1, állj! Rájöttek, hogy próbálunk változtatni a dolgokon. És támogatják. Friss bruschetta, igen. Kiváló. Annyira jó, imádom. Nagyon finom. Köszönjük, hogy eljöttek. Köszi. Alig várom, hogy kipróbáljam az új étlapot. Sokkal jobban néz ki, mint előtte. Csodálatos, Köszönöm. elmegyek Várjuk. önökhöz. Jöjjön nyugodtan. Imádják az ételt, annyira boldog vagyok. Most bizonyíthatjuk, hogy a Manja Manja visszatért. Az előző nap nagy része az új Manja Manja népszerűsítésével telt. Este pedig Ramsay séf csapata hatalmas átalakítást végzett a vendégtérben. Készen álltok az új étteremre? Igen. Igen, Az új Manja Manja. remek. Istenem! Nézzétek! Istenem! Na hát, Istenem, gyönyörű. Azt nézd. Istenem. Ó, Egyszerűen gyönyörű. Igen.
Tetszik? Na hát. Jó. Üdv az új éttermetekben. Le vagyok nyűgözve. Előtte, Az unalmas bés szín helyett utána, élénk fenyőzöld festés. Na hát. Menő. Gyönyörű. Eltűntek a Előtte. rémes sivárboxok. A utána, padok helyett faszékek vannak. A hely egészen nyitott lett. Na hát. Imádom a székeket, gyönyörűek. Remek. És most, hogy eltűntek a boxok, sokkal könnyebb lesz a felszolgálás is. Na hát, ez túl sok. Olyan megnyugtató az egész. Ugye? Nézzétek a falat. Előtte előtte, bántotta a szemet, most viszont épp ide illik. utána, Nagyszerű. Lélegzetelállító. Ugye? Az. Gyönyörű. Nézzétek az ablakokat. Farolók és világos függönyök. Egyszerűen gyönyörű. Annyira szép. Legyünk őszinték, nem úgy néz ki, mint egy gyors étterem. Nem. Egyáltalán nem. Nagyon köszönöm. Még mindig úgy gondolod, hogy előtte is szép volt? Nem, ez annyival jobb. Biztos? Biztos. Tényleg azt hittem, hogy szép volt az étterem, de biztos bolond voltam. Izgulok. Nagyon is. A hely egyszerűen csodálatos, olyan, mint Woodland Park. Az emberek szívesen jönnek majd ide. Ez nagyon szép. Menő, tetszik? Ez a legjobb ajándék, amit valaha kapott. Soha nem láttam még ilyen boldog. Janelle, pincér, Hogy passzoljon az újjávarázsolt étteremhez. Vegyetek egyet és adjátok tovább. Hűha. Ramsay séf az étlapot is átalakította. A friss olasz konyha biztos nagy sikert arat majd a közösségben. Ránézésre mit mondtok? Gyönyörű, nagyon szép. Olyan kívánatos, ugye? Abszolút. Kezdjük a bruschettával. Ha a vendégek még nem tudják, mit rendeljenek, vigyetek ki egy adagot. Megeszik, és közben kitalálják. Aztán az antipasto, szalámi, hús, sajt és néhány savanyúság. Ezt a kettőt egyből ki kell vinni. Húsgolyó spagetti, gazdag paradicsomszósz, friss bazsalikom és fűszeres húsgolyók. Fincsi. Finom. A következő a lasagne. Nézzétek a rétegeket, képzeljétek, megdöbbentő. A sütőben készült, Nem mikróban. nem mikróban. Igen. Mellette az egyik kedvencem, serpenyőben sült lazac. Kellemes citromos rizottóval. Olvasztott csokis lávatorta. Finom, krémes, gazdag. Ha félbevágjuk, a közepe kifolyik. Tökéletes. Szerinted hány százaléka fagyasztott? Gondolom sehány. Semmi sem fagyasztott. Nincs szükség mikróra. Örüljetek a változásnak. Minden friss. Hogy passzoljon a csodás ételhez, egy teljesen új étkészletet is kaptatok. Az Oneida jó voltából. Jó, kóstoljátok meg! Ez jó. Ugye? A szósz? Rendkívül izgatott vagyok. Olyan, mintha eljöttem volna a Manjából, és egy teljesen másik konyhába mentem volna. Na hát, Olyan jó. Nagyon finom. Összehasonlítva a régit és az újat, ég és föld. Ennek isteni íze van. Most már tudom, hogy a régi ételek íztelenek voltak. Pompás. ezek a tányérok be sem férnek a mikróba. A folytatásban Állj! nagy a nyomás, sok minden múlik Julin. Most főzünk, nem melegítünk. A kérdés az, hogy képes-e alkalmazkodni és garantálni a sikeres újranyitást. Mindenkit siettetsz, gyorsan, gyorsan. Vagy összeomlik az étteremmel együtt. Teljesen elszúrtad. Perceken belül kinyit az étterem. Léci, gyertek velem egy kicsit. A hangulat teljesen más, mint Ramsay séf érkezésekor. Ma mi a legfontosabb? Az ételek, és hogy minden jól menjen. Kommunikáció. Igen. Nem küldtök ki hibás ételeket, még csak véletlenül sem fordulhat elő. Te meg nem fogsz időket bepötyögni, 2 perc, 4 perc. Főzni fogsz. Fóliázni. Igen, és vigyázz, igazi sütő, meleg lesz. Kész vagytok? Igen. Rajta! Rendben. Legyen emlékezetes. Erre kérem. Az új étlapunk biztos tetszeni fog. Don séf Kevinnel dolgozik a konyhában. Te irányítasz. Ramsay séf azt akarja, hogy Julie is a konyhában legyen, és ad egy fontos tanácsot a vacsora idejére. Állandóan sietsz, le kell lassítanod. Tudom, oké. A gyors éttermekben sietnek, de ez most valami más. Igen. Meg kell értened. Oké. Ha valaki azt mondja, hogy Oké. várniuk kellett, az nem feltétlenül igaz. Rendelésre készül minden. Oké. Meg kell értened, jó?
Tudom, ez még új. Az első rendelés. 9-es tintahal és antipasti. Remek, köszi. Egy tintahal. Kezdhetjük a 4-est. Igen, főnök. Csináljátok az articsókát, ugye? Igen. Aztán jöhet egy adag húsgolyó. Azonnal. Egy húsgolyó. Készül a húsgolyó. Rendben, Kevin, kérek 2 articsókát és egy tintahalat. Csinálom az elsőt. Még ne kezdjétek, itt vannak a saláták. Kész az antipasti? 2-es és 8-as? Istenem. Kevin, hallottad az articsókát? A sütőben van. 1 perce kérdezted, adj időt. Érts meg valamit. Most főzünk, Oké. nem melegítünk. Kicsit Rendben. vegyél vissza. Rendben. Értsd meg, hogy ez most más. Jól Jó? van. Köszi. Bár még csak most kezdődött a műszak, Don Séf időben kiküldi az ételeket. Húsgolyó spagetti. A vendégek pedig örömmel fogadják. Annyira friss, finom. Életem legjobb lazanyéja. 40 perc elteltével azonban visszatér Julie gyorséttermi mentalitása. Mehet? Nem. Nem tudja, mit küldtek már ki, Hogy áll a tintahal és az articsóka? Kimentek. és túl sok rendelést adott le. Ezek hova lesznek, Julie? 2 tintahal. Nem találom őket, kicsit elvesztem. Összezavarja a konyhát. Kevin, kérem a lávatortát. Sok is lávatorta. Ne siessetek, még a főétel felénél járnak. Kész vannak a torták. Mi a baj? Még esznek. De kész vannak. Tudom. Őrület, szólj anyádnak. Nem már. Anya, gyere! Gyerünk, Julie. Igen? Kész vannak a desszertek. De még esznek. Teljesen elszúrtad, és megmutatom miért. Oké. Nézd, megérdemelnek egy kis szünetet az előétel, a főétel és a desszertek között. Ez a 7-es. Igen, itt van. Jó, én... Oké, jól Még nem van, fejezték be a értem. főételt, Értem. ennyi. Oké. A csokis lávatorta nem olyan, mint a jégkrém, Megoldjuk. rendelésre készül. Még mindig Értem. a főételt teszik. Oké. Nem fogjuk őket malac módjára tömni. Fontos, hogy anya megértse, amit Ramsay séf mond neki, vagy nem éljük túl. Julie, Igen? ezt a várakozást kell megértened. Oké. Ez most egy külön élmény számukra. Muszáj egy kicsit lassítani. Oké. Ne felejtsd el, hogy ez már egy megújult étterem. Odafigyelek. Felfogtam. Már nem gyors étterem vagyunk. Mindent frissen készítünk rendelésre, és ehhez idő kell. Régen pörögtek a dolgok. Meg kell még szoknom. Igen, így van. Ez lassabb. A 2-es mehet? Igen. 19-es. Andy mehet? Igen. Oké, kivinni ezt? Persze. Ramsay séf mondandója eljutott Juliehoz. A 8-as csinálod? A 8-ast, igen. Aztán kellene majd a 15-ös. Megfelelően vezeti a konyhát, Articsóka. Köszi! Pincér! és érti, hogy az új Manja Manja teljesen másképp működik, mint korábban. Finom. Nem mikrós. A vendégeknek is más a véleménye. Nagyon frissnek tűnik. Még biztos visszajövünk. Rég volt már ennyi energia és visszatérő vendég az étteremben. A Manja Manja visszatért. Chris, milyen odakint? Eddig minden a legnagyobb rendben. Jó. Imádják. Ízlik nekik. Azt mondják, hogy isteni. Remek, jó tudni. Szép volt, fiúk. Ügyes voltál. Szép volt. Julie óriásit változott. Ott volt velünk, de nem veszekedett. Csak normálisan kommunikált mindenkivel. Olyan, mintha újjászületett volna. Tökéletes. Szép volt. Szép volt, pacsi. Nagyon sokat jelent, hogy végre sikeres az étterem. Nincs fejetlenség. Én vagyok a főnök. Soha nem gondoltam volna, hogy mosolyogni fogok. Hát én sem. Szép volt. Köszi. Mindenki jól teljesített. Az újranyitás remekül sikerült. Milyen érzés? Remek. Jó. Helyes. Helyes. Szép volt. Drámai változáson ment keresztül az étterem, de valami még drámaibb. Julie, kezedbe vetted a gyeplőt, és nem engedted el. Úgy viselkedtél, mint egy főnök. Szép volt. Nagyon szép. Ügyes voltál. Köszi. Sokat segítettél. Igen. Tényleg? És nem szitkozódott. Igen. Tényleg? Lassíts, és menni fog. Anya óriásit változott ma este. Előtte látszott rajta, hogy nem akart itt lenni, káromkodott, és nem törődött azzal, hogyha elrontottak valamit. Ma igazi tulajdonosként viselkedett. Mindannyiótoknak meg kell értenie valamit.
Nem fogunk visszaesni. Nincs lazsálás. Nincs fagyasztás, és nincs mikró. Nem, nincs mikró. Köszi. Ahogy mondod, jó? Nem esünk vissza. Kezek? Eskü? Eskü. Köszi. Léci, tartsátok a színvonalat. Úgy lesz, ígérem. Csak ügyesen. Szép volt. Vigyázz anyádra. Vigyázzok. Kösz, hogy eljöttél. Szép volt, tényleg. Drukkolok. Köszönöm szépen. Oké, menni fog. Remélem. Jó ét. Remek, oké. Szép volt. Köszi. Szép volt. Jó ét. Szép volt. Ramsay séf szuper. El sem tudom mondani, mennyire hálás vagyok neki. Finom ételeink lesznek, elterjed a hírünk, és büszke lehetek az éttermemre. Amikor idejöttem, ez volt az egyetlen étterem, amelyik nem használt sütőt. Nagyon durva volt. Ezen felül ellenséges volt a hangulat, amit Julie nem tudott kezelni. Ez volt az egyik legnagyobb átalakítás a konyha ördögének történetében. Lehet, hogy a városkának csak egy olasz étterme van, de az legalább remek. Hű, olasz gyors étterem. Jó ég. Hát ez új. Jó illata van. Tényleg? Még valami. Dudáltak. Egy mikro elvitelre? Oké. Köszi. Oké. Menni fog? Meglátjuk. Ez az. Nem fér be. Köszi. Így. Csukd be az ablakot. Tessék. Így. Várj. Csukd be az ablakot. Janelle! Janelle! Jövök. Fogd meg az alját. Oké. A nagyja már bent van, csak Oké. told be. Oké. Köszönöm. Szívesen. Remek. Szia! Szia. A fenébe. Ez vicces volt. Ramsay séf távozását követően a hangulat és a vendégek véleménye is pozitív maradt. Julie pedig meghosszabbította Don séf szerződését. Kezdjük a 10-est. Lasagne és karaj. A lasagne még 5 perc. Vezetésével a konyha sokkal szervezettebb, és még az is előfordul, hogy Julie beáll főzni. Kell egy cézár és egy tintahal. Jön a tintahal. Ügyesek vagytok. Köszi. Julie megváltozott. Végre megkapta, amire mindig is vágyott, egy különleges olasz éttermet a festői szépségű Woodland Parkban, Coloradóban. Nagyon jó. Köszönjük, hogy eljöttek, nagyon köszönjük. Minden kritika, amit Ramsay séf mondott, végül is jól jött. Jobb lett az étterem. Az üzlet remek. Csodálatos évünk lesz. Tudom. A következő adásban Soha többé ne beszélj így velem. feszült helyzet a két tulaj között. Nem érdekel. Egymás hibáira koncentrálnak Ki nem ad bele mindent? Senki. Nem igaz. az étterem helyett. Őrület. A személyzet nem csak egymással harcol, Most szórakozol? de ki is sétál. Sétálj el, ahogy mindig. Ramsay séf számára komoly kihívás lesz helyreállítani ezt a felfordulást. Egyedül nem bírom. A magyar változatot a CLT UFA SA megbízásából a Hangkép Szinkroncsoport készítette.